kedves leendő tanulónk! A videó segítségével megmutatjuk neked, hogyan tudsz pár egyszerű lépésben regisztrálni a Webjogsi Autós Iskolába. A regisztráció az e-Titan Prémium képzés adminisztrációs rendszerén keresztül történik, és csupán 3-4 percig tart. Első lépésként válaszd ki azt a megyét, ahol a gyakorlati oktatást szeretnéd végezni. Amennyiben a megyén belül több oktatási központ van, úgy a számodra megfelelőt válaszd ki. Ha csak egy oktatási központot látsz, és az a megyéden kívül esik, az nem jelenti azt, hogy nem találunk gyakorlati oktatót a részedre az adott megyében. A születési dátumod megadását követően megismerheted az autós iskola szerződéses feltételeit, az adatkezelési tájékoztatóját és az írásos tájékoztatót. Válaszd ki azt a jármű kategóriát, amelyre jelentkezni szeretnél. Amennyiben rendelkezel egyedi kuponkóddal, itt tudod ezt megadni. A megadást követően az árak frissítése gombra kattintva tudod azt érvényesíteni. Az erre jelentkezem gombra kattintva tudod folytatni a jelentkezésed. Válaszd ki, milyen fiókkal szeretnél beregisztrálni. Töltsd ki a kért adatokat, és kattints a hitelesítő kódküldésre. Ezt követően, kapni fogsz egy kódot a megadott e-mail címedre, amit meg kell adnod a regisztráció folytatásához. Ezt követően kapni fogsz egy e-mailt, hogy megkezdted az e-Titan regisztrációdat, és ellenőrizni tudod a kiválasztott képzésed adatait. Következő lépésként, kattints a tovább feliratú gombra. Az érvényes adataid megadását követően tudsz tovább lépni. Ügyelj a személyes adataid pontos megadására. Olvasd el a jelentkezési laphoz tartozó nyilatkozatot, és értelemszerűen válaszolj a kérdésekre. Válaszd ki a legmagasabb iskolai végzettségedet. Olvasd el az elektronikus képzési szerződésedet, ellenőrizd le az adataidat, és ha mindent rendben találsz, akkor fogadd el azt. A vezetői engedélyed kiállításához szükséges nyilatkozatot töltsd ki. Amennyiben ismered a leendő gyakorlati oktatód egyedi kódját, itt megadhatod, így garantáltan nála fogsz majd vezetni. Amennyiben nem ismered, vagy később szeretnél oktatót választani, úgy kattints a később választok oktatót feliratú gombra. A regisztráció befejezéséhez kötelezően meg kell adnod a számlázási adataidat. Ezennel az e-Titan regisztrációd el is készült. Elmélet menüpont, online KRESZ tanfolyam. Vizsga menüpont, vizsgajelentkezés és vizsgával kapcsolatos információk. Pénzügy menüpont, a képzéssel kapcsolatos pénzügyeidet tudod intézni. Például elméleti tanfolyam díjának befizetése, gyakorlati óradíjak és vizsgadíjak befizetése. Oktatóválasztás vagy gyakorlat menüpont, ezen a felületen keresztül tudsz gyakorlati oktatót választani. Ha már van oktatód, akkor a gyakorlati képzésed menetét tudod követni. Egyéb tananyag menüpont, amennyiben további tananyagot vásároltál, akkor azt itt találod meg. Okmány menüpont, a képzésedhez tartozó dokumentumokat éred el itt.